Na szevasztok, van egy csomó időm, még megy a vonat. Addig gondoltam, beszámolok egy kis balatoni élmény. Mi a szar? Hát kiesett minden, nem hiszem el. Harmadszorra kezdem a videót, mert megint be fog laggolni. És elcsúszik a hang meg a kép. Na mindegy, most már próbálom azért úgy csinálni, hogy rövidre fogni meg ilyenek. Hogy azért ne legyen semmi gebat. Mert az debat. Na szóval, lent voltunk, hogy a Balatonon kimentünk. Rendőrség. Nem is rendőrség, biztonság szolgálat. Faszt. Más vagyonért. Az előző videó közben bejött a takarítósrác. Kinyitja, azt mondja, nem mossuk fel egy kicsit, már nem kell, köszi, jó lesz. Mert amúgy ilyen kis kabinban vagyok. És ott mennek megint. Mondom, úgy remélem nem első osztály, mert arra nincs egyem, és nem is akarok ráfizetni. Tök durva, mert amúgy egy légtonos tejának van neki dentre. És látom a teján oldalán, hogy mit csinálok, az meg. Nagyon durva. Na, Balatonfüred, ugye kint voltunk Balatonfüreden, körülnézni, tudod. Amúgy szép hely, lent voltunk a parton, meg ilyenek, kis bódék, meg hasonlók. És utolsó vonattal hazajövünk címszóval. Megnézzük a neten 9:44-45. Jó, hát ez simán elérik. Ami vicces egyébként, mert a déliből 11:40-kor van az utolsó vonatom. Azért látszik, hogy ez... Ja, na mindegy. Egy ilyen bacot nagy emelkedőnek a tetején volt az állomás. Vagyis hát van, most is ott van persze, mert nem vitték el, mert miért vitték volna, mert nem cigányok ezek, hogy dobjanak. Na, hogy 40 van, fussunk, mert nem érjük el, felfutunk lélekszakadva, érted? Már kivoltam az élettől, tiszta íz, leizzadtam, bazzeg, már olyan érzésem volt, mint megfürödtem volna. Lemegyünk egy vonat Székesfehérvárra, az nem jó. Kérdezzük azért nőt itt a jegypénztárban, hogy mikor megy Fővenyesre legközelebb vonat. Azt mondja, reggel fél 6-kor, mondom, a kurva anyád. Megnézem, busz 9:20-kor ment el az utolsó, mondom, cuki, akkor séta. Fasz, a taxist is megkérdeztem, de azt mondta, ha nincs vonat, nincs busz. Király. 9:50-kor elindultunk. 1 óra után, hajnali 1 óra után 5 perccel értünk haza. Igaz, a 13-14 kilométert lesétáltunk, mert bicikliút, kerülő főút mellett nem akartam én, hogy elbasszanak, tudod, mert az úgy azért mégsem lenne vicces, meg ilyenek. És hát igen, ja. Ugye egy időben rakom fel ezt a videót, hogy amúgy ennyi volt, geci, hát ez hihetetlen, nem? Jó sűrű volt a nyelem. Aludtam, ameddig akartam, érted? Ja, majd kommentben, ha akartok, akkor írjátok le. Nyári élmény, meg ilyen felejthetetlen pillanat, tudod, meg hát most már csak 1 hónap van, aztán suli. Úgyhogy én rohadtul nem várom, nem tudom ti, hogy vagytok vele. De vicces. Na, hogy ezt a videót egy másikkal együtt fogom felrakni, egy időben. De az csak ilyen este ki voltunk, mert rajta van Attila, meg a Dávid, gondoltam, akkor felrakom, hadd örüljenek a fejüknek, hogy valami, tudod. És azt nem muszáj komolynak venni egyébként, mert hát senki nem veszik komolyan, remélem, nő is. Ja, amúgy abban a videóban lesz egy rész, amikor ugye beleugrok, valami elkapja a lábamat. Az rózsa volt, és hát szépen felszántotta a lábamat. Úgyhogy azt megmutatom most.